2015. október 17. Harapni lehet a csendet. Nyüsszetrán vagyok. Valdál és Tafjord közötti részen. Ott van lent Florő, vagy Flőró. És valahol a parkoló, ott van lent autó. Jól láttam, akkor jönnek utánam, de nem baj. Az út iránya az lenne ott, itt ki van táblázva. Látni valamennyire az ösztönyt, annyira nem nagyon kijárt. És akkor ott fölmegy oda, és akkor onnan lehet arra csincsázni, mert az a rész az ott hatalmas szakadék. Oda mindenképpen fel kell menni. A nap az nem akar kisütni. Hőmérséklet nem vészes. Lent hidegebb volt az autónál. És akkor itt van lent maga Tafjord. A fjord, arra befelé megy. Még ki is sütne, hát lehet, hogy a múltkori túrát is überelné. Az biztos, hogy ide kilátásért érdemes már csak ide feljönni. Te mindjárt meghalott a köhögésbe. Úton vagyok még mindig Nyüsszetráról, de most már Nyüsszetra az ott van. És most jött fel az autó. És oda ment a hüttéjébe. Istenem, ilyen lusta népek. Ott megültem az előbb, ott a napadnál. Na és akkor onnan jövök itt valahol. Van az ösvény, látszik valahogy. Itt voltam egyszer, 3 éve, 4 éve, 5 éve, méhfjell lett, 1100 az ott. És az Istenért nem akar kisütni a nap. Sehol se. Majd csinálok még később felvételt, de arra voltam múlt héten, szombaton. Ott a komp. Ami megy Ejszdálba, Geiranger felé. És akkor én meg itt folytatom ezt az ösvényt. Oda fölmegyek, oda a nyakba. Ott az a rész, az ott 90 fok, 80 fokos szakadék. Na, ott átmegyek ott a nyakon, és akkor letérek az ösvényről valószínűleg, és akkor itt fölmegyek végig ezen a hegyháton ide föl. Na, menjünk egy kicsit. Lent jóval hidegebb volt. Majdnem fel is vettem a kesztyűt. És jobban beöltöztem, mint múltkor, pedig körülbelül a hőmérséklet ugyanaz. Kisütne a nap, akkor nagyon melegem lenne. A poén meg az egész, a poénban az egész meg az, hogy félúton az autóba jutott eszembe, hogy jobban tudjak vezetni, sima cipőt vettem föl, és a bakancsot meg otthon belejtettem. Úgyhogy most ebbe a Nike cipőbe jövök. Annyiból szerencsés, hogy ez ilyen félig terepes. Úgyhogy ennyiből meg szerencsés. Legalább kipróbálom, hogy egy túracipő a bakancs ellenében milyen. Bár az előbb volt az ösvényen, hogy elbambultam, nézelődtem arra oldalra, és félreléptem, majdnem kiment a bokám. Tehát az biztos, hogy megfogta volna a
Bakancs. Két fickó apja, fia, itt már elmentek. Hagytam őket beelőzni, kokajáltam. Komolyan nap kisütne, egy kicsit lehet, hogy überelni a múltkori túrámat, pedig az nehéz lesz. Oda meg ezt a kamerát nem vittem, mert le volt merülve. És már nem volt időm föltölteni. Na még majd onnan csinálok egy videót, ha oda fölértem. Ez most egy cikcakba oda fölmegy. Aztán megnézik az öregék merre mennek. És akkor még egyszer vissza. Egyébként már kitaláltam, hogy ide autóval 400 méterig lehet följönni a parkolóig. Hát ez följött, mert valószínűleg a hüttéje. De egy idegen jön föl, nem tudom milyen szemmel néznek rá. Na mindegy, 400 méterig autóval fel lehet jönni. Ez a Setra itt 750-en van, tehát 350-et kell följönni. Gyalog, és akkor tulajdonképpen ott már meg is szűnik a növényzet, a bokor is, meg a fa is, mintha elvágták volna. És ez az egész terület, ez az egész plac itt már mind füves. Nagyon jól néz ki. És nyomatni kell az őszi túrákat, mert ennél szebb nincs. Itt a háttérben már ki is bukkant a Váldáli völgy, meg a túloldala. Majd föntről megkukkolom. De egyébként, na itt télen el lehet kelebbólászni. Nem olyan meredek hótalpal. Szerintem jó kis hely. Közben a kom meg ma átér. Annyit pofázok. Az a túra. Október 17-2015. Ha véletlenül nem vágnám össze a videókat. Kőtenger. Még egy jó darabon még ösvény is látszott ezekbe a kövekbe, de csodával határos módon. De most már aztán tök mindegy. Na, lehet, hogy ott van egy pont. Úgy látszik, hogy jobban egymásban vannak kiporva a kövek. Vagy itt. Nem tudom, de jó. A cipő az jól vizsgázik. Úgy tapad, mint az állat. Király. Eső nincs. Nedvesség nincs. Akkor jó. Ez a cipő. Egyébként, ha vízbe lépek, akkor ennek annyi. Ezek hol jönnek föl vajon, mert ezek innen indultak. Nem tudom, de utána nem is jön valaki. Piros jackibe. Ilyen a vissza. Á, ott persze süt a nap. Majdnem már egy vonalban leszek a felhővel. Ez itt a Mélen 1100. Kőfajta, ez tökéletes. Ó, hogy itt már hó is van. Na hát az nekem nem kell. De ne, úgyhogy ezt itt kikerülöm. Arra föl. Beszélek, mert
Nem tudom, hogy hol vannak, szerintem lehagytam őket. De itt már kibukkant egy kisebb fajta csúcs. Nagyon kegyetlen jó. Itt van. És ott van felvő van. És nem látom őket ott menni. Nem tudom, hova tűntek. Itt van a meredek északi oldal. Hát a trittig ott is süt a nap. És akkor ott van Valdáli. Az az út. Ott van Valdászetra. És akkor itt lakik lent valahol a Nóra. És akkor ennyi. Na. Én veszem hátra, lesz valami izgalom. Annyira jó. Ki van járva. Ez egy állomás a túrámnak, ez lehet a... Hát, én nem tudom, mert szerintem ez a... Ez a Heggül axla lehet. Majdnem körbe látni, de ezek nincsenek sehol. Ezeket belőztem faszán. És akkor itt megyek-e? Az előbb megnéztem a térképet. Ha ott vagyok, ahol gondolom, az 1405 méteren, vagy 9, vagy nem tudom. Akkor innen az a maradék 160 méter, ha az, akkor ez itt ilyen lankás, és ez itt lankásnak tűnik. Kegyetlen jó hely. Ez egy ilyen kis fönti plató egyenes, de jó. Látszik, hogy ez ahol jó nyomon járok. Látszik, hogy ők eléggé egymáshoz vannak tiporra. Én nem tudom, ezek lehet, hogy beszívták, mert ez az oldal, ahol ők jöttek fő, itt havas. Én mintha megéreztem volna. Meg a térképen is egy fokkal meredekemnek tűn, szóval. Meg ugye északi, meg a nyugati jöttem föl. Nem mondom azt, hogy nem gondolhatták, hogy az éjszakén még nem olvadt el a hó, de... Hát a nyugatin semmi nem volt, nem tudom miért indokoltam, hogy ott jöttek fel. Mindegy, nem baj. Mert ez mondanom se kell, a térképen ez nem jelölt út már. Erre a csúcs felé. Ha. És egy fű is van itt fent. Nagyon jó. Na, majd még jövök szerintem később. Csak az a baj, hogy ha most én oda bemegyek abba felébe, nem látok semmit. Magyarul tulajdonképpen a legfőslegek is lenne oda menni. Az a lényeg, hogy körbe tudjak nézni. Hát lehet, hogy az lesz, hogy majd itt amíg még látok, addig megyek, aztán kész. Ho, hány de ki kell állnom. Kofa. Ah, de jó. Jó kis hely. Ez is. Ott lenn is egy szetra, most meg nem mondom melyik.
De ott megy az ősvény le. Aha. Lehet egy körtúra csinál tulajdonképpen csak. Csak elég nagy kör. És mint ha lejjebb visszaállna felő. Arra is arra. Na, hát ennyi látszik a fjordból. Most már engem sem látnak a többiek. Meg én sem látok semmit, csak ennyit. Most ki kéne bőjtölni, amíg eltűnik innen a fel. Megyek most tovább. Szerintem egy kecske, úgy jövök föl, nem tudom. Robbantott a sportszelet. Úgy látszik, tényleg az van, ami a reklámban. És akkor ez a kicsi volt, kicsi sportszelet. Ami van ez a pupit, aztán ez az 1575 lesz, ha egy fő megyek. A Blófjellet nevezetű. Akkor utána elvileg lejt egy olyan 50 métert. Aztán átmegy egy ilyen gerincen, és fölmegy 1602-re. Na, itt föl is van. Ez a cipő, hát ez valami eszméletlen. El vagyok tőle ájulva. Olyan, mint a Ortega menesztése. Kirúgták a Ortegát. Én elfelejtettem elhozni a bakancsot. Szükségmegoldás Szabaté. Szükségmegoldás. Ez a Nike. És bejött. És megtartjuk. És nem keresünk új edzőt. Hát a meccsről lemaradok, mert mindjárt kezdődik. Szívás, de lehet, hogy ez nagyobb élmény, mint a Kiel elleni meccs. De hát azt majd megnézem. Később. Most egy kicsit belassultam, de hát ez most meredekebb is. Eddig. Hát ez van. Vagy semmi. Körülöttem egy 20-30 méterre látni el. Meg a napot. Majd még jelentkezek. De hát a kamerát azt látom, nem érdemes elrakni. Mert a fél homályban szerintem az a 1575-ös csúcs. Nézd beazonosítani a térképen. Csak úgy találom oda, pecsételték, hogy Blófjellet több csúcs ra, mellé, rá, fölé. Úgyhogy igazából nem tudom, hogy pontosan hogy hívják, vagy ha nincs is neve. Ez az egész hegység szerintem a Troll Csircse, Csirka nevű hely. Troll Kirke, jobban hangzatosan magyarul. De ma szerintem én vagyok az első itt. Segíteni ezt a tempót. Olyan ragad a cipő a kövekre. Hát ez valami nagyon állat.
A lefelé az már másképp is. Mert arról is csinálok videót. Rakom le a kamerát, mert ez olyan eszméletlen. Azon gondolkodtam, hogy egyszer egy olyan túrát kéne csinálni, egy ilyen hasonló kalibert, hogy végigvenni. Az milyen lenne? Az a baj, hogy kellene szerezni a maksikat. Úgyis egyet körülbelül. Na, ez az. Az 575. Senki nem mond róla semmit. Se könyv, se semmi. Na megnézzük itt, aztán lehet, hogy meg izé van. Nagyon szakadék, hogy... Ihaj. Az hát. Atya Isten. Nem is látni. Az a szerencsé, hogy nem fúj a szél. Hát ez függőleges. Akárki akárit mond. Nem tudom átjönni kamerába. Nem látni a csúcsot. Kicsit ijesztő így a félhomályba itt állni, úgyhogy pucolok is. Ez is megvan. Most egy kicsit laposabb rész jön. Nem tudom, hogy mi micsoda, majd kiderül. De ez még mindig emelkedik, ugye lehet, hogy nem ez volt az 1575. Azért mondom, nehéz beazonosítani, mert több csúcson is nincs neve. Csak oda vannak írkálva, hogy hány méter. Megnézem jobban a ütpontnón. Jó lenne, ha kitisztulna egy kicsit. Árnyékom, hát ezzel nem lehet betelni. Nem is mondok hozzá semmit. És süt a nap, olyan, mint a repülővel lennék. Akkor szoktam ilyet látni. Jaj. Fú. De jó néz ki. Most már ezen az oldalnál is. Följebb vagyok a felhőnél. Hát... Még följövök ide. De hát... Hát útkorinál is jobb. Most már kijelentem, hát ennél kitalál jobbat. Felhők fölé túráztam, hát... Már se hiszem, hogy itt vagyok. Hú, hogy az a... Azt a... Á, most lassan megyek körbe, mert... Mondtam már tényleg szavakat. Ott halvány a Laci vállal. Ott meg a kék ég. Nem se hittem, hogy... Mi ez nem vastagabb, és ezt le lehet
küzdeni, de... De hogy ki jönnek a csúcsok a felhő fölött. Tudnám, hogy melyik. Ott még a távolban is van valami csipkésebb. Ott is. Atya Isten, de jól néz ki. Még addig áradozok, amíg nincs itt senki, de sikogatni kéne. Hát ez milyen eszméletlen ez a déli oldal? Ez gyönyörű. Amíg itt a felhőben voltam, majdnem a kesztyűt kellett fölvenni, annyira hideg volt már. Itt meg nem fúj a szél se. Semmi. Meleg van. Egyszerűen nem bírom kikapcsolni a kamerát. Na, még oda fölmegyek, és meglátom. október 17. És ez most már garantáltan az 1575 méteres Blófjellet csúcsa. Szélcsend, meleg, napsütés. Megérte. Jönni. Felzőfölé. Itt elfontam ezt a 50 méter le, és utána meg egy... majdnem egy százast vissza oda, arra az 1602-ban. Mögöttem, lehet, hogy kitakarom. Az a lekoptatott. Eszméletlen. Csönd és nyugalom. Én vagyok az első ma. Lassan jönnek utánam a többiek. Az a legszebb, ahogy a távolban. Egy csúcsok kibuknak a felhő fölött. Kicsit zoomolok, hogy annyira nem látom, hogy mit veszek, mert a képernyő visszatükrözi a fejemet. De ott látszik szépen. 1575 Blófjellet. 400 méterről. Hát egy olyan ennyi a 7 kilométerre satszolom ide. Max 8. Arra megnézzem még mi van. Órió. Még van egy pár tavacska alattam. Ez meg, ami soha nem olvad el. Mindjárt jön a következőre. És akkor ott látszik tovább az út a Trollstigen felé. Tippem szerint, és akkor innen nagyon jól látszik, most kizoomolom. Az a Trollveggen. Az a csipkés. Trolltinden. Az is ilyesmilyen 1600. 1700 között. És akkor...
Szerintem attól balra az a csúcsos. Nem emlékszem, 1609, ha jól emlékszem, az is. És a parkolóval oda föl lehet dzsindzsózni. Ott meg a Finnan, meg az Alnestinden lehet az a rész ott. Az Alnestinden. Ütte a Finnan, 1700, majdnem 1800-al. Csoda jó. Egyedül azt nem tudom, hogy az ott mi messze az. Az mi lehet. Mindjárt megnézem a térképet. Olyan csend és nyugalom van, hogy ez valami eszméletlen. Nem tudom lerakni a kamerát. Olyan nagy élmény. Ezek itt Tafjord felé, ezeket annyira nem komálom. Elismerem. De ennyi hó van még arra Tafjord fjellán. Ez hihetetlen. Látszik egy összefüggő 1000 méter fölötti rész. Nincs elolvadva a hó. Atya gatya. Na, az, hogy még mindig nem értek utol, hát ez valami... Én nem tudom, mi van. Ennyire jó sportszelet. Mert lehet, hogy jönnek, megkérdezik, hogy milyen mióta vagyok itt. Hát van, a 2 órája. Azóta csak filmezek, meg fényképezek. Pedig már éhes vagyok, ennem kéne. Sze. Lejtmenet, ez most már. Jövök le a csúcsról. És ember fia nem jött föl. Végül is. Utána. Lehet, hogy megijedtek a felhőtől, hogy fölösleges följönni, ha borítja a csúcsot. Abba igazuk van, csak arra is gondolhattak volna, hogy kitisztul. Hát, amivel is következett. Na szóval ilyen kis izén mellett jövök. Ez már nem a csúcs. Ez már nem látszik. De vannak kint kis kiszönyörvések. Hogy ki kell kerülgetni. Egy barátságos kis lejtmenet lesz. Vele a bőgybe, a háttérbe. Még egy kör. Ott van Valdáli völgy, aztán Valdálszetrót át lehet menni óverőjébe. Mindjárt megtelik a kártya. Na még egy gyors kör, és akkor arra is kitisztult, ott Rostigen felé, és akkor onnan jövök. Ez meg a Tafjord fjella, rengeteg hóval. Itt van a napocska, és arra nyugatra még mindig elborít mindent. De úgy látom, az én utam már tiszta lesz. Befelé. Egyébként olyan jó itt az út, 1600 méteren még mindig van föl. Meg ő mindig ki lenne követve. Direkt serfa, akik kikövezték volna. Ez itt eléggé magos. Még az egyedül lettem itt. Annál jobb. Ott lassan kitisztul az a csúcs, ami kilátszott a felhő felett. Majd beazonosítom. Most már látom, hogy onnan hova fut. Abból a gerincből a legmagasabb íja. De hát ez a nap felé, ez a felhő réteg, ez ami... Csúcs!
ezeket a hegyeket itt nem ismerem névről. Keresni akartam ilyen különlegesebb köveket, de valamik. Jól néz ki. Nem is rossz, csak nem tudom elhinni. Kérem előre külni. Oké, nem tudok. Ez törik el inkább. Nem büfölöm. Ez amit fölvettem, és ez se rossz. Csak koszos. Na, itt már valaki óbárkodott itt nekem. Ó, ez nagyon jó. Ezt itt viszem. Hogy ezt. Ó, ez is szép. Mindegyik szép, szép, szép. Elviszem ezt nagyot, mert ebben van ilyen kis szürke valami. Oda jó, ez szép. Egyet már tettem, hogy az lesz, de lehet, hogy fölül bírálom. Na, még ezeket itt elteszem. Jó. Na, itt van több is. Itt van, de ezt meg... Megint csak nem lehet elvinni. Szét kéne. Aha, szét is hasad. Oda néz, de jól lesz ki. Ha-ha-ha. Ez se rossz. Üveg lenne. De ez még jobban néz ki. Na hát, hogy mégiscsak ezt hiszem el. Nagy. Asztról. Hogy málik. Na, így is ekkor is elég. Jó. Na, ezennel ez a videó most itt bezárul. Vagy még találok valamit itt. Jó kis kincsek vannak. Oké. Búcsúzásképpen a felhőréteg. Lehet, hogy látszik is innen a Zakariás damm, mert ott a háttérben. Lehet, hogy az, az. Én még semmit nem látok, mert rám tükröződik. Oké. Okay. Út. Most már napsütésben. Két deka felhő van csak. Gyönyörű szép napos. Szélcsend van, olyan csönd van, és meleg. Október közepe, hát ez nem. Győzöm dicsérni ezt az időjárást most. Még mindig 2015. október 17. De ez már a végszó ennek a túrának. Nap lemente most már a hegy mögött. Mindjárt itt vagyok a Szetráknál. És még egy jó fél óra a kocsi. És jól kalkuláltam, hogy nem mentem el a következő csúcsig, mert egy-két órás lemaradásban biztos lennék. Tehát sötétbe értem volna le. Mondjuk lámpát azt hoztam. De hát mégiscsak. Ott az autó is. Ott van, még nem lopták el. Ott van, 400 méteren parkol. Én meg majdnem 800-on vagyok. 400-at kell süllyednem. Na, még egy visszapillantás. Ott azon a toronynál voltam egy órája. És így ott lejöttem ott a háton, aztán ott a peremnél. Na. Jó kis túra volt.
Ennél csak dubokat. Szültett a mércét. Összegezve 1575 volt a max csúcs, 400-ról indulva, tehát 1200-at mentem fölfelé majdnem. 3:45-kor indultam, és leérek valószínű fél hétkor. Az annyit jelent, hogy majdnem 8 óra. Jól számolom? Jól. Majdnem 8 óra, és körülbelül itt táv vagy 7-8 km. Plusz a visszaút. Tehát egy olyan 15 biztos, hogy megvolt. Térdeimet érzem, de tényleg egy szóval fantasztikus volt. És ez így, hogy felhősen indult és naposan ért véget, ez volt a legjobb az egészbe. Így volt jó. Hát ez meg mi a túló. Még itt a végén tanyálok egyet. Én töröm ki a bokámat. Ja, és a cipő is jól vizsgázott. Oda-vissza háromszor bicsaklottam meg benne. De semmi vészes maradandó nem lett belőle. Nagyon tapad a kőhöz. Nagyon jó. Nem csúszni, nem csúsztam meg benne. Kafa. Úgyhogy marad. Nem tudom, hogy más túracipők könnyebbek el, nem bázósak, még annyival lehet a fokozni egyébként. Ez így magába száraz időben jó. Tökéletes cipellő. Na, már elég sokat videóztam, fényképeztem. Örülöm ezt összeválogatni. Ez a mókus meg olyan lusta, hogy autóval jött fel a hüttébe. De mondjuk, ha hozta a fél disznót, akkor megértem, hogy nem cipelte fel. És be is gyújtott. Aztán minden ide jó lehet. Sehol senki azt csinál, amit akar. Itt aztán lehet duhajkodni éjjel. Nem illem az ilyet. Most már nem mászok fel oda a padokhoz, de reggel ott ettem egyet. Ott a helikopter is. Ott hátul meg a méhfjellete csüti a nap. És akkor itt van az eligazító tábla. Csircse Bóton, Nőszetra, Méfjellet. Mit tudom én, mi az a völgy, amire lekanyarodtam. Ja. És akkor még egy pillantás ide a fjordra. Oké. Viszontlátásra. Ez volt a Blófjellet. Zárójelbe Troll Csirke Bóton túrája. Életem Norvég harmadik legmagasabb pontján. Cső.